Az én több évtizedes alkotói pályámnak a lényege tulajdonképpen az alapos rajztudás. Ebből nőtt ki a festészet, a részkarcok, az illusztrációk, és ebből nőtt ki maga az animáció is. Ugye az animáció tele van mozgással, és ez a mozgás, ez a dinamika ment át végül is az élő homok animáció irányába. Rózsadomban születtem, egy 8 lakásos régi házba, ahol még poros utak voltak az 50-es években, és nem volt buszjárat. Ma már hihetetlen, de tele volt istállókkal. Tehát volt ilyen, hogy a tehén megkergetett bennünket. Édesapám festőművész volt, és mikor megszülettem, akkor vett egy fényképezőgépet, úgyhogy rengeteg kép készült rólam, hát ezek csak ilyen szemelvények itt édesanyámmal, amikor megszülettem. Én már akkor valamit próbáltam festegetni, rajzolgatni. A képzőművészeti szakközépiskolába, amikor fölvettek, akkor én már készen láttam, ugye még otthonról hoztam azokat a festészeti, grafikai technikákat, amit a többiek még ott tanultak. Mondjuk az én apám nagyon tehetséges volt, de hát eléggé mellőzött volt az 50-es években. Korkezvezménnyel végzett, és a tehetségével tekintettel úgy volt, hogy egy nagy nyomdának lesz az igazgatója. 23 éves volt, és kitört a háború. Hát most aztán a lebombázott országban hát pont a festmény kellett mindenkinek. A meghatározó élmény az volt, hogy nagyon szerettem volna, mint ahogy a többiek is bekerülni a képzőművészeti főiskolára, vagy az iparművészetire. Hajtott mindenki, és hát én gyakorlatilag második, harmadik, negyedikbe díjakat, fődíjakat nyertem, rajzpályázati, plakátpályázati díjakat. Aztán később tudtam meg, hogy a Konecsnyi György, meg más tanárok a főiskoláról már mentek szimatolni a kis képzőre, hogy kiket vegyenek föl, és hát persze ugyanúgy izgultam, mert hát most, ha nem sikerül, akkor 2 év katonaság. Én a Foki Ottóval 13-14 éves koromban ismerkedtem meg egy kiállításán, és nagyon aranyos volt, hát akkor ő még 40 éves se volt. A legapróbb mozdulatok felvételét is pontos, aprólékos munka előzi meg. A bábokat Foki Ottó tervezte és készítette. Foki Ottóhoz nekem ugye más kapcsolatom fűzött, mint a többi kollégának, mert hát szinte gyerekkoromtól ismertem. És ő ott volt nálunk még a lakáson, és hát anyámmal volt egyidős, nézegette még a képzőgémis rajzaimat, tehát ő biztos, hogy számított rám, hogy később nála dolgozzak, elsősorban mint animátor. Akkor még ő a Pannoniában volt, egyébként egy ilyen üveges szinkronműterembe kapott helyet, oda jártam be rövid nadrágos kamaszként. Itthon és külföldön sokan ismerik a magyar bábfilmeket. És hát borzasztóan tetszettek az Ottónak ezek a hihetetlen stilizált. Ő olyan stilizációt csinált bábfigurákban, mint amilyet a Sajdik hozott be karikatúrába. Tehát ez a nagyon gömbre leegyszerűsített 2 pontszem, és az hihetetlenül tetszett, akkor csinálták a Szent Gelleni Kalend című bábfilmet, azt még az Imre István rendezte, általában rendezők animáltak is. Hát ezek meg az én tulajdonképpen a Foki Ottó figuráit utánzó munkáim voltak, 13 évesen készítettem, és ugyanezek az anyagok, a nagybátyám 5-ös volt, és hát megcsináltuk ezt a rész sisakot, mert ebbe ez a szép, hogy a kard az fémből van, a sisakja részből van, ugyanúgy, ahogy ennek a viking harcosnak is a figurája. Egy barátom révén, aki rákóczista volt, ismerkedtem meg a Merz Loránddal, aki hát egy jómódú orvos családból volt, és hát volt kamerájuk. Kitaláltuk, hogy most jön a Petőfi évforduló, akkor csinálunk egy festményfilmet, és ő beadta a Békéscsabai Amatőrfilmfesztiválra, amiről azt se tudtam, hogy van. Beadta a filmet erre a Petőfi évfordulóra, és megnyerte a fődíjat. És akkor vittem az Ottónak, és akkor az Ottó mondta, hogy ez jó, de hát ő a 3D animációban van, hát valami 3D-osat találjunk ki. És akkor kitaláltuk az Okulária című filmet, és akkor ezt megint beadtuk, a következő évben megint megnyertük a fődíjat. És akkor végül is engem ez bevitt a Pannoniába tervező rendezőként, a Lorándot pedig bevitte a Színművészeti Főiskola operatőr szakára.
24 évesen kerültem a Pannoniába, és 29 évesen csináltam. Tehát meg kellett tanulni ezt a szakmát. Én hiába végeztem a főiskolát, tehát semmit nem tudtam erről. Akkor indult a Mirmus sorozat, és akkor egy fél év után bedobtak animátorként a kamera mellé, élesbe, hogy akkor kezd el csinálni. És hát ez tipikus, hogy az animátor még az elején még nem tud stilizálva mozgatni, nem túlmozgatja. De már elkezdtem, tehát pár jelenetet már megcsináltam. Foki Ottékat átköltöztették a Gyarmat utcába, ami egy családi ház volt, egy ilyen villalakás, vagy villa, ez lett a Foki Ottónak a bárműterme, de hát ott még az Imre István, a Kis Lajos, mint operatőr, egy ilyen 10-12 tagú kis csapat volt, egy állandó csapat. Kezdő voltam, és a Ottó bevett rendezőasszisztensnek a Bab Film című munkájába, az Zoltán Anikóval közösen animáltunk. Ez a 30-40 bab az ő csoportja volt, a másik, hogy mindegyik egy kis szelből ütött kis korong volt, és úgy kellett tologatni. Hát volt olyan, tényleg most egy félperces jelenet, amit 3-4 napig csináltunk. Tehát ott hagytuk, másnap kezdtük. Hát az, amikor nyüzsögnek egy ilyen nagy utcába a babok. A szék külsőbe játszódott. Zoltán Anikó kolléganőmnek volt egy trabantja, arra fölraktuk a széket, meg a kameraállványt, és a Bajer Ottmárral a 3-asba mentünk ki a Pilisbe, meg mindenhova. Ez a film eleje, a Szék című film indulása, amikor egy kidobott széket a lomtalanításnak kidobnak a lépcsőházba, kukások jönnek, azoknak se kell, és akkor lassan a szék elindul a városba, majdnem összeütközik egy autóval, végül kijut a zöldbe, meglubickolja a lábát a patakba, és végül talál egy rétet, és ott kihajt egy növényé. A Szék című film az önmagában egy szociográfia, egyrészt a városnak a régi helyei, a régi villamos, tehát egy kicsit ilyen nosztalgikus a különböző városrészek, de hát Óbudán ugyanúgy forgattunk, ahogy Rákoskeresztúron, vagy külső helyszíneken. Tehát mire megtaláltam ezt a lakatlan villamos sínkereszteződést, meg romos autókat, hát hónapokig kellett fényképezőgéppel járni a várost, hogy merre vannak ezek a különösen lepusztult helyszínek, ahol ezt jól lehet forgatni, és akkor ezek a rideg nagy lakótelepek, ahol játszódik a film, akkor épült a óbudai lakótelep. Egy nagyon jó tapasztalat volt a bábfilmnél, hogy mindig nem várt dolgok jönnek. Voltak olyan jelenetek, hogy egy töltésen ment át a szék, és ott álltam vele, és láttam, hogy jön a vonat, és kiabáltam le, hogy menjél Dauerbe, tehát nem folyamatosan megy. És akkor a képen az volt, hogy a szék ott volt, és így áthúzott egy vonat ezerrel. Az egész Pannonia akkor nagyon meglódult, rengeteg sorozat is egészes film készült. Ugye azért hozzá kell tenni, az Európa egyik legnagyobb animációs stúdió volt, több mint 400 munkatársal, 40 rendezővel, mindenféle stílus, tehát tényleg fantasztikus volt. A Matolcsi György egy lángelkű igazgató volt, tehát nélküle nem jött volna létre ez a nagyszabású animációs stúdió. A Csukás Istvánnal nagyon jóba lettem, vele találtuk ki ezt a Tóbiás figurát, aminek az a érdekessége, hogy mivel a gyurmát nem lehet a súlya miatt igazán terepen mozgatni, hogy mozogjon, ezért ezek félfigurák voltak. Úgy kell elképzelni, hogy 1x2 méteres üvegek vannak egymás alatt, fölül van a kamera, fölül van az első üvegen a figurák, utána a házak, utána a hegyek, és ezt a kamera egybe látja. Az első sorozatot, a 13 részt még egyedül animáltam végig, ami hát elég nagy erőfeszítés volt, és hát ezt úgy kell venni, hogy egy ilyen epizódot körülbelül 3-4 hétig animálunk. Utána a szeszélyes évszakok megrendelésére készült az Énó sorozat. Ez lett aztán az Énó figura. Nem tudom mozdítani, de hihetetlenül képlékeny, tehát nagyon játékos, rengeteget lehet vele játszani, és nagyok
ami a legkifejezőbb, a kezei, a szeme, a szája, és tulajdonképpen egy zacskó figura, egy körte figura, a Szabolcs Tóbiásból 26 epizód készült, és később a Többször Elefántból lett 52 epizód, hát még belegondolni is teher, mert hihetetlen nagy munkák voltak ezek. A főiskola végzése után, mikor a Pannonia Filmstúdióba kerültem, hát nyilvánvaló, hogy szerettem volna nem csak bábokat mozgatni, hát rajzolni is. És hát több kiadóba bementem, akkor a legnagyobb gyerekkiadó volt a Móra kiadó. Életem első könyve a Vergilius ifjúsága című könyv volt. Na most annyira izgultam, hogy 3-szor végigrajzoltam az összes illusztrációt. Egyébként Hegedűs Géza professzornak a könyve volt. És aztán sorba kaptam a különböző könyves megrendeléseket, hát nem zsinórba, de azért mindig lehetett rajzolgatni. Aztán később a Nógrádi Gábornak 30 éven keresztül rajzoltam a könyveit. Azt tudom mondani, hogy ez egy hihetetlen jó dolog volt, hogy állandóan lehetett rajzolni. Hát összességében a képzőművészeti munkáim, tehát az, hogy festészettel foglalkoztam, meg részkarcokkal, ez nagyon segített a illusztrációk elkészítésében. Rengeteget animáltam a gyerekbáb filmeket a Pannonia Filmstúdióban, nem a sajátjaimat. Tehát nekem a kiugrás az, amikor az Adasztrát megcsináltam, ugye ANSZI-ba ez a legnagyobb animációs fórum, ott egy Filipeszki díjat kapott, utána nem sokkal jött az Abovónak a nagy sikere, és onnan már azért nagyjából zöld út volt, de azért tudtuk, hogy miket lehet beadni, és mi az, amit biztos, hogy visszadobnak. Nagyon sokat számít a báb és a Gyurman filmek esetében, hogy mintázni kell tudni. Na most én úgy vagyok ezzel, hogy a Gyurman filmeknél az inkább a komikum, a szatíra felé megyek el, tehát ez az Én Nórsabaj Tóbiás sorozat, de a Gyurmát fel lehetett használni szoboranimációra is. Így az első fődíjas filmem az Adasztra így készült, tehát egy szobor mozog. Hát nyilván meg kellett csinálni egy drótvázat, szobrászt nem lehetett alkalmazni, tehát nekem kellett megmintázni. Ugyanígy az Abovónak a figurát, vagy az Adremnek, tehát az összes ilyen térplasztikus és homokanimációval vegyített filmjeimnél mindig meg kellett mintáznom a figurákat kicsibe, nagyba, mindenféle méretbe. Ebben nagyon sokat segített édesapámnak a táblatokban mutató mondata, hogy egy képzőművésznek ugyanúgy kell tudni festeni, rajzolni, meg mintázni is. Az Abovó figurája is gyakorlatilag egy ekkora szoborfigura volt, amit megcsinálta a gumiba. Tehát, hogy a karjait, a fejeit lehessen mozgatni, mikor lassan kiemelkedik a homokból, akkor nyilván meg kellett tudni ezt a egyébként elég súlyos figurát meg kellett tudni mozgatni. Ezek édesapám szobrai, hát kész csoda, hogy még ennyi idő után megmaradtak, ezek nincsenek kiégetve. Ugye hát az egész gyerekkoromat ilyen szobrok között töltöttem. Nyilván, hogy ez a formagazdagság, meg az, hogy meg lehet ilyen szobrokat kézzel otthon is csinálni, hát ez nekem rengeteg lökés, rengeteg segítséget adott. Az, hogy kell egy fejet, egy figurát különböző nagyságokba is elkészíteni, ez rengeteget számított, és nagyon, nagyon nagy segítség volt ez később, nem csak a filmes, hanem a képzőművészeti életemben is. Nagyon sokat éjszakáztunk a műterembe, mivel hogy családi ház volt, saját kulcsunk volt, tehát nem volt portaszolgálat, és a Merz Lórándal úgy csináltuk, hogy mikor végre délután már ő is ráért, meg én is, maradék anyagokból, a ottani kamerával, világítással megcsináltuk az Adasztra című filmet, ami hát egy 2 perces kis etűd. Akkor a hangstúdióban ugyanígy titokba vettük föl, titokba készült hozzá hang, meg zene. Nagyon tetszett a Cipar Jánosnak, aki akkor hát vágta a filmeket, és ő neki szava volt bizonyos mértékig, és hát behívtuk a igazgatót, a Matolcsi Györgyöt, és mindenki ott ült, mert hát nem volt rá engedély, hát adja meg, hogy legyen rá engedély, meg hát pláne küldje ki fesztiválokra, hát ez is rajtuk múlott. Elküldték az ANSZI fesztiválra, ugye a legnagyobb fórumra, és ott megnyerte a Filipeszki díjat, ami hát egy fődíjjal ért fel, és ez volt az első ilyen komoly díjam, és hát ebből ágazott aztán le a többi film, mint az Abovó is.
Amikor az ember kapja ezeket a díjakat, akkor hát kicsit megdicsőül. Ugye az Abovóval megkaptam a Best Shortot, ami érdekes, hogy a Cannes és a Berlini Fesztivál később dumáltak össze, hogy a rövidfilmeseknek is adják meg az aranypálmát, meg az aranymedvét. Aztán később nyertem a kisfilmes aranymedvét. Az Abovó után már én úgy éreztem, hogy zöld lámpát kaptam. Tehát az, amikor mentem a belvárosba, és a Cserhalmi György odajött, és éppen a Daciámnak, nem tudom én, a karburátorát próbáltam ott vacakolni, és akkor rám kiabált, hogy egy Cannes díjasnak miért ilyen kocsija van? A Cannes díj nem hozott pénzt semmi. Tehát végül is szabad utat kaptam, és a legtöbb munkát, amit beadtam, azt meg is csinálhattam, és hát így került sor a Hamu című filmre, amit már nem a Pannoniában csináltam. 19 évig voltam a Pannoniában, tervező, rendező, animátorként, és akkor egy mikrostúdióba hívott el annak a vezetője, Herendi János, hogy 2 éve hívlak, most már gyere el, és akkor szétment a Pannonia. A sok díjamra tekintettel már extra fizetésért jártam be, de csak a fizetésért jártam be, nem volt munka. És hát a Pannonia tönkremeneteivel többen alapítottak saját stúdiót, hát én is megpróbáltam ezt a lehetőséget. Az én stúdióm az úgy dolgozott, megint vissza kell térni a sorozatfilmekre, tehát ebből kellett élni, volt a Magyar Várak legendái, ezt csinálták az animátorok, de közben én csináltam a saját fesztiválfilmjeimet, ami itt egy érdekesség volt, hogy ugyanarra a fesztiválra pár évvel később azért nem nagyon hívogatják az embert, és nekem a Homokdala című filmet elhívták újra Cannesba a film 100 éves évfordulójára. Ez egy nagyon fantasztikus dolog volt. Nagy sikerű film volt ez a Róka Holló, annak idején nagyon sok fesztiválon megfordult. Ezek mind nagyon nehéz, sok munkával járó, sok kollégának a munkájával járó bábfilmek voltak, rengeteg figurával, és hát hónapokon keresztül készült. És hát nem utolsó sorban édesapám emlékére ő még látta az Érintés című filmet. Miközben mintáztam a rengeteg figurát, mert én mintáztam meg azért a figurákat, amik kellettek a filmekhez, de közben meg a szoba másik felében megcsináltam az egyedi filmet, például a Hamut, ezt édesanyám emlékére, és hát biztos föntről irányíthatta a dolgokat, mert ez meg Berlinbe aranymedvét kapott, és nagyon sokáig ez volt az aranymedvés film. Erre ugyanúgy ki tudtam menni, egyébként Cannesba is ki tudtam menni. Be lehet sötétíteni, mert ezt igazán sötétben lehet csak előadni. És hát ezzel csinálom a részben a állóképeket, mert azt is nagyon szépen lehet fotózásra, és hát az összes filmet. De a filmekből is kétféle van. Az egyik az animáció, amikor 24 kocka per másodperc, kicsit mozgatom, felvétel, kicsit mozgatom, fölül van a kamera általában, most nincs. És a másik, amit mostanában kérnek elég sokat, hogy képek, nagyon sok homokrajz egymás utánisága. Minden alkotói munkában vannak mélypontok, tehát olyan nincs, hogy folyamatos siker. Tehát nekem is voltak mélypontjaim, nem fogadtak el dolgaimat, visszadobták, akár a kezdeteknél, de még így a középtávon is. Ami talán egy öntetű nagy siker, ez az élő homokanimáció. Ez ott helyben, élőben mindig siker volt. Ez egy örök kérdés, hogy milyen homokkal csinálom. Azt tudom mondani, hogy ez a mi kicsit saras, kicsit koszos Duna homokunk, ez a legjobb. Tehát nagyon szép a színe, nagyon, nagyon szépen lehet vele dolgozni, ez a kicsit okkeres, vöröses szín. Egyébként ma már digitálisan el lehet vinni teljesen vörösbe, kékbe. Abban van az újításom, hogy amíg a frak a rajzfilmes pici méretbe készült, addig én ezt a nagy asztalt találtam ki az 1x2 méteres nagy üveglappal. Ez egy nagyon lényeges dolog, mert a homoknál is szinte söpörni, festeni lehet a homokkal, és ugyanígy a papírkivágós filmnél nagyon nagy díszletbe nagyon sok figurát lehet végigmozgatni, mert nagy a tér.
Nagyon sokat számít az egész bábos filmezésnél, hogy hihetetlen anyagismeret kell. És örökké, de ez érvényes egyébként bábra, papírkivágásra, gyurmára, homokanimációra, mindig anyaggal kell küzdeni. Én mindenkinek azt tudom javasolni, hogy bátran csináljon mindent. Tehát amit nagyon vadnak, vagy nagyon őrületnek gondol, azt is valósítsa meg, mert ebből lesznek aztán a nagy gondolatok, vagy a nagyon jó dolgok. Sok alkotót látok, hogy beleszorul a saját alkotói világába, és nem tud ezekből a keretekből kitörni. Most nálam azért egy őrült szerencse, hogy tudok rajzolni, tudok festeni, tudok mintázni. Élőben meg tudom csinálni ezeket. Ezek egyébként az élő homokanimáció nagyon sok izgulással jár, tehát nagyon jól kell megcsinálnom, nem lehet közbe akadoznom, hogy valamit elrontok. Nagyon izgat és nagyon érdekel az a világ, hogy rengeteg figuratív kép van, ugye rengeteget látni mostanság a kiállításokon. Én is non-figuratív képből indulok ki, de belefantáziálok apró mindenféléket. Nem tudom, mi lesz belőle. Tehát ez tényleg egy hihetetlen inspiráló dolog, hogy valami felé megyek, ami nem lesz, és egymást alakítjuk a képpel. És ez lassan kialakul egy különleges világ. És most több ilyen képet csináltam, vagy 20-at. Csodák csodájára nagyon sokaknak tetszett. Sőt, fiataloknak. Ez egy isteni dolog szó szerint, hogy jön egy olyan ihlet és egy olyan varázslat, amit én se tudok igazán megmagyarázni.